Nagyon sok megkeresést kaptunk, hogy kicsit nehezebben boldogultak az ismeretlen WordPress témákkal, és esetleg az iPage biztosít-e más lehetőséget a honlapunk szerkesztésére. Tény, hogy nincs két ugyanolyan WordPress téma, és mindegyiknek megvannak a sajátosságai szerkesztés terén, és eleinte ezek egy kicsit nehezebbnek tűnhetnek. Akinek nincs ideje az egyes témák kiismerésére, gyorsan van szüksége az oldalra, annak sem kell elkeserednie, az iPage-en ez is megoldható a beépített Weebly Website Builderrel. Ennek a beépített elemnek előnye, hogy nagyon egyszerűen és nagyon gyorsan elkészíthetjük honlapunkat, hátránya, hogy nem annyira személyre szabható, mint a WordPress. Nézzük, hogyan működik a Weebly Website Builder. Kattintsunk a Weebly Drag and Drop Builder nevű ikonra a website résznél. Ez egy újabb felületre visz minket, ahol hozzáadhatjuk az iPage-en tárolt bármelyik oldalunkat, vagy akár egy újat is hozzáadhatunk. Válasszuk ki a szerkeszteni kívánt oldalt, és kattintsunk az Edit Website gombra. Most a Weebly szerkesztő felületére jutottunk. Itt a baloldali sávban találhatóak azok az eszközök, amivel majd alakíthatjuk oldalunkat. A jobb oldalon pedig az oldalunk előnézete jelenik meg, így rögtön láthatjuk, hogy hogyan alakul az oldalunk kinézete. Sajnos a WordPress-szel ellentétben ennek nincs magyar változata, de az ikonokon található ábrák segítenek az eligazodásban. A WordPresshez hasonlóan itt is rengeteg előre elkészített téma közül választhatunk, és ezeket alakíthatjuk majd ízlésünk szerint. Ezeket a Design menün belül a Change Theme-re kattintva érhetjük el. Ami viszont a WordPress-szel szemben megkönnyíti a dolgunkat, hogy bár a témák felépítésre és kinézetre különböznek, a szerkesztése mindegyiknek megegyezik. Így bármelyiket választjuk, az eljárás ugyanaz lesz. Keressünk bátran, hiszen mindegyik ingyenes. A baloldali sávban adnak meg szűrési lehetőségeket is, téma, illetve szín alapján. A kiválasztott témánál a Review gombra kattintva megnézhetjük, hogyan is fog kinézni a kiválasztott téma, majd a jobb felső sarokban egy szimpla gombnyomással alkalmazhatjuk azt. Kezdjük el szerkeszteni a főoldalunkat. Rögtön az elején határozzuk meg a megjelenést, hogy milyen méretben szeretnénk a headert. Vagy akár el is tüntethetjük, és landing page-ként használhatjuk, ahogy azt most én is teszem. Ide írhatunk bármilyen bemutatkozó szöveget, és szerkeszthetjük a gombot, vagy el is törölhetjük. A gomb szövegét simán rákattintva írhatjuk át. A bal felső sarokban elnevezhetjük a honlapunkat, ez a kis felirat minden aloldalon meg fog jelenni, de akár ki is törölhetjük, ha nem találjuk szükségesnek. Most adjunk hozzá további oldalakat, valamint nevezzük át a főoldalt is. Ezt a Pages menüpont alatt tudjuk megtenni. Egyetlen gombnyomással tudunk hozzáadni oldalakat, és elnevezni őket. A létrehozott oldalak sorrendjét könnyen változtathatjuk. Kattintsunk a kiválasztott oldalra, a fel-le mozgatással a menüben való sorrendjét változtatjuk meg, a jobbra-balra mozgatással pedig aloldalakat képezhetünk. Itt is szerkeszthetjük az oldalunk megjelenését a Page Layout megváltoztatásával, de ez később az oldal szerkesztésénél is változtatható, ahogy azt tettük korábban a főoldal esetében is. Ha végeztünk, kattintsunk a mentés gombra. Amint láthatjuk, megjelentek az oldalak és az egy aloldal, amit az előbb hozzáadtunk. Szerkesszük tovább a főoldalunkat, nagyon egyszerű lesz. Adjunk hozzá egy kép és felirat elemet. A baloldali menüből az Image plusz Text gombot egyszerűen húzzuk be az oldalunkra. Minden hozzáadott elemet szerkeszthetünk, egyszerűen csak kattintsunk rá. A fényképre kattintva képet adhatunk hozzá, a szövegre kattintva pedig saját mondandónkat írhatjuk be. A szöveg egyébként nagyon egyszerűen a Wordhöz hasonlóan szerkeszthető.
Ha elégedettek vagyunk, simán kattintsunk ki a mezőből, és már adhatjuk is hozzá a következő elemet. Ha szeretnénk kicsit jobban elkülöníteni az egyes részeket, adjunk hozzá egy divider elemet. YouTube videót is nagyon könnyen ágyazhatunk be. Egyszerűen húzzuk be a megfelelő elemet, majd rákattintva hozzuk elő a beállításokat. Itt megadhatjuk a megjeleníteni kívánt videó pontos linkjét is. Térjünk át a galéria oldalra. Mivel ennél az oldalnál kivettük a headert, ezért adjunk címet az oldalunknak a title behúzásával. Természetesen ezt lehet tovább is szerkeszteni, ha szeretnénk. Most adjunk képeket az oldalhoz, a gallery elemet kiválasztva és behúzva az oldalra. Kattintsunk a képre, hogy hozzáadhassuk a saját fotóinkat, majd a szerkesztéshez ismét kattintsunk az elemre, ahol beállíthatjuk többek közt azt is, hogy hány oszlopban jelenjen meg galériánk. Jöjjön a következő oldal, a rólunk. Ide rakjunk be egy kapcsolati űrlapot, valamint egy térképet. Nem muszáj mindig minden elemet külön sorba helyezni, kialakíthatunk oszlopokat is. Ehhez válasszuk ki a column elemet és húzzuk be az oldalra. Mi most 2 oszloppal fogunk dolgozni, de természetesen ez is állítható. Most a bal oldalra helyezzük el a contact form elemet, a jobb oldalra pedig a térképet a map behúzásával. Az űrlapnak minden felirata szerkeszthető. Egyszerűen csak rá kell kattintani. A Form Options segítségével adhatjuk meg a gombunk paramétereit és azt, hogy a kitöltött űrlapok milyen e-mail címre érkezzenek meg. A térképre kattintva megadhatjuk a pontos címet, valamint azt is, hogy milyen mértékben közelítsen rá a megjelenített helyre. Ha úgy gondolod, hogy elkészültél a honlapoddal, kattints a Publish feliratra a jobb felső sarokban, és már el is érheted a honlapod a megjelenő linken. Ennyi az egész. Természetesen ebbe a felületbe a létrehozást követően is bármikor beléphetsz, és tovább szerkesztheted a tartalmat és a kinézetet is. Ahogy láthatod, az iPage beépített szerkesztőjével egyszerűen és nagyon gyorsan elkészítheted a honlapod, semmilyen előzetes tudást nem igényel. Tehát az iPage tárhely szolgáltatásra előfizetve nem csupán korlátlan tárhelyet, domaint, MySQL adatbázist és $300 értékű marketing szolgáltatást kapsz nagyon jó áron, megközelítőleg havi 600 forintért, de biztosítanak számodra minden eszközt, hogy elkészíthess a számodra legtökéletesebb honlapot. Ha esetleg mégsem vagy elégedett a szolgáltatással, 30 napon belül visszakérheted a pénzed, szóval semmit sem kockáztatsz azzal, hogy kipróbálod. Remélem ez a videó segített tisztázni az iPage-el kapcsolatos kérdéseket, és hamarosan te is egy jól működő honlap büszke tulajdonosa lehetsz. Az előző videónkból az idő hiánya miatt kimaradt az iPage vezérlőpultjának bemutatása, úgyhogy vessünk egy gyors pillantást erre is. Láthatjuk, hogy a különböző ikonokat csoportosították nekünk, így könnyebben el tudunk igazodni közöttük. Az első részben, amely a website nevet viseli, találhatjuk meg azokat az eszközöket, amelyek segítségével felépíthetjük és kezelhetjük honlapunkat. Ezeknek a nagy részét nem fogod használni, ha csak nem ásod bele nagyon mélyen magad a weboldal szerkesztés rejtelmeibe. Gyors és egyszerű megoldásként a felhasználók többsége jellemzően a WordPress-t használja, ahogy azt az előző videóban be is mutattuk. A következő rész az e-mail-el kapcsolatos lehetőségeket tárja elénk. Az iPage-re regisztrálva korlátlan számú e-mail címet hozhatunk létre a saját doménünk végződésével. Ezeket az e-mail címeket a Mail Central-ra kattintva hozhatjuk létre. Az ezekre a címekre érkezett üzeneteket pedig a webmail ikonra kattintva érhetjük el. Ezek után következnek a doménnel kapcsolatos beállítások.
Az iPage-re regisztrálva sok hostinggal ellentétben végtelen számú domaint hozhatunk létre. Ezeket a Domain Centralban tudjuk kezelni, és a Registered Domain ikonra kattintva hozhatjuk létre. A máshol létrehozott doméneket a Registrar Transfer gomb segítségével irányíthatjuk át az iPage-re. A Marketing Services résznél találhatod azokat az eszközöket, amelyek segítségével népszerűsítheted a honlapod. Ezt a részt azért érdemes megjegyezned, mert a regisztrációdhoz most $300 értékű marketing szolgáltatást is adnak ajándékba, amelyből $100 például Google AdWords hirdetésekre költhetsz. Végül legalul találhatod a profilod legfontosabb információit, itt változtathatod meg a jelszavad, frissítheted a pénzügyi információid, amennyiben szükséges. Ha visszakörgetünk az oldal tetejére, a jobb felső sarokban találhatsz egy Shortcuts elnevezésű részt, ahol összeszedték neked a gyakorlati szempontból leghasznosabb ikonokat. Így gyorsan, keresgélés nélkül meg tudod változtatni a jelszavad, és kezelheted az e-mail címéidet, valamint a doméneket. Kicsit lejjebb görgetve találhatod az oldal legfontosabb információit, így ezeket sem kell keresgélned. Az iPage-ről, a jó hosting szolgáltató fontosságáról és a regisztrációról az előző videónkban találhatsz bővebb információt. A linket megtalálhatod a leírásban, valamint ha regisztrálni szeretnél, ahhoz is találhatsz linket a leírásban, így ha regisztráltál és követed az általunk mutatott lépéseket, a videó végére már egy kész honlappal rendelkezhetsz.